Ebben a mai videóban egy villámgyorsan elkészíthető tiramisú tekercset fogunk készíteni, ami nem mellesleg nagyon-nagyon finom is, és a kezdők is el tudják készíteni. Tartsatok velem! Szép napot kívánok mindenkinek! Tényleg egy villámdesszertről beszélünk, nagyon-nagyon gyorsan össze lehet dobni. Én ehhez 2 kisebb doboz mascarpone-t használtam, tehát 400 grammot. Lehet ebből nagy dobozzal is kapni, és akkor nem kell 2-t venni, de én pont nem kaptam. Hozzáöntök 2 deciliter tejszínt, 5 dekagramm porcukrot, persze lehet többet is tenni ízlés szerint, és 1 evőkanál instant kávéport. Ezt egy picit összekeverem, majd utána egy habverővel habosra kikeverem. Meg is van, egy kicsit félreteszem ezt a habot, egy szilikonformát kiterítek, arra ráteszek egy sütőpapírt, előzőleg lefőztem körülbelül 3-4 deciliter kávét, abba tettem 3 evőkanál cukrot, és ízlés szerint rumaromát. Fogok egy nagy zacskó babapiskótát, ez a 1/4, tehát ebből 4 fog kelleni, és szép sorba a sütőpapírra elkezdem rápakolgatni, miután félig belemászottam a kávéba. Szerintem a leggazdaságosabb babapiskóta a Spárban kapható, ott ugyanis lehet kapni ilyen saját márkás babapiskóta, ilyen hatalmas XXL kiszerelésben, és hát ezt vettem ehhez a recepthez, és mindet fel is használtam. Nos, a babapiskóták megvannak, jöhet a krém. Miután a krémet elsimítottuk, a sütőpapírral feltekerjük, csak vigyázzunk rá, hogy a sütőpapír ne kerüljön a hajtás alá. Tehát figyeljünk arra, hogy úgy tekerjük, hogy mindig a sütőpapírt egy kicsit húzzuk vissza, és csak magát a babapiskótákat tekerjük. De hogyha nem lesz olyan szép a tekerésünk, mivel ez egy nem fix desszert, így kézzel bármikor tudunk rajta javítani. Én egy kicsit elszámítottam ezt a süteményt, ugyanis van egy ilyen tárolódobozom, amiben úgy gondoltam, hogy majd beleteszem, és abba fogom pihentetni, aztán rájöttem, hogy hoppá, egy kicsit hosszabb lett a sütemény, úgyhogy lett egy ilyen külön rész is egy tányéron. Majd ezek után bekentem a külsejét is. A legvégén pedig keserű kakaóporral jól megszórtam, és tulajdonképpen el is készültünk, ezután már csak a hűtőben egy pár órát pihentetni kell. Természetesen a leválasztott darabot is ugyanúgy bevontam és megszórtam kakaóporral. És még egy icipicit le kellett vágnom a széleiből, mert pont nem tudtam rátenni a doboznak a tetejét. Nálunk egy egész éjszakán át pihent a hűtőben, úgyhogy miután levettem a tetejét, tökéletesen lehetett szeletelni minden ellenállás nélkül. Igazából ez a recept hát egy sima tiramisú recept, semmi extra, viszont szerintem eléggé jól néz ki, és még akár az ünnepi asztalon is megállja a helyét. Apropó ünnepek, nem lesz már az ünnepek előtt, illetve az ünnepek alatt több videó,
Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy velünk tartottatok ebben az évben, és mindenkinek áldott, békés, boldog karácsonyi ünnepeket kívánok! Üdvözöllek! Ez itt a Pár Perces Receptek YouTube csatornája. Receptjeink tényleg csak pár percesek. Nem kell 20, 30 vagy még több perces videót végignézned ahhoz, hogy otthon egy főétel, egy levest, egy süteményt, egy pékárút, egy kenyeret, egy menzás ételt vagy bármit elkészíts. Törekszünk a legfinomabb, legegyszerűbb és a legolcsóbb ételeket elkészíteni számotokra. Illetve sok receptünk kezdők számára is könnyen elsajátítható. És sok hasznos házi praktikával is jelentkezünk. Ráadásul néha szeretünk egy kicsit viccelődni is, főleg a sortok között. És nem utolsó sortban rendszeresen meglepetésekkel is készülünk a feliratkozóknak. Ha ezekben szívesen részt vennél, és nem szeretnél lemaradni, akkor iratkozz fel csatornánkra, amennyiben még nem vagy, és mindenkinek jó étvágyat kívánok!